Na, szóval akkor a mai témánk, hogy az adatbázis. Az adatbázis kezelése, ezen belül is a MySQL-lel fogunk jobban megismerkedni. Hát ugye tulajdonképpen mire való az adatbázis? Erre szeretnék kitérni, mert azért fontos dolog. Hát ugye nyilván adatok tárolására. És mi az, amit nem tárolunk adatbázisban? Hát ilyenek például a képek. Tehát képeket nem nagyon szoktunk adatbázisban letárolni. Hogyha képfeltöltésre van lehetőség, akkor mindig a képnek az elérési útvonalát tároljuk le adatbázisban, és a képet pedig eltároljuk valami a szerveren valahova. Ugye ez azért fontos, mert az adatbázisban tárolni viszonylag költséges művelet. És nem is tudom, akár egy túl nagy adatbázis, akár nagyon terhelheti a Winchester-t, vagy a egész szervert, úgyhogy tényleg csak a legfontosabb adatokat tároljuk, illetve amiben keresni is szeretnénk, ilyen például, hát ugye telefonszámok, nevek, akár hosszabb szövegek, nem is tudom, ilyen Word szintű dokumentumok, azokat megint nem adatbázisban tárolunk, vagyis hát nem MySQL adatbázisban, vannak ilyen dokumentum tárolására készített adatbázisok is, vagy adatbázis kezelők, ilyenkor érdemesebb ezeket választani. Az a lényeg, hogy a legtöbb esetben számunkra megfelelő lesz a MySQL. Egyébként ugye a felvételi során többször is kérdeztem, hogy ismerőse valakinek a NoSQL. Itt néhányan mondták, hogy nem, néhányan mondtátok, hogy igen. Hát ugye NoSQL-t sem fogunk használni, de ilyen például a Cassandra, vagy Bigtable, vagy ehhez hasonló dolgok, amik hát nem a hagyományos relációs adatbázis modellre épülnek, mi viszont a relációs adatbázis modellel fogunk dolgozni, amire röviden szólva annyit jelent, hogy hát most a relációs adatbázis matematikai modelljét azt most szerintem nem fogjuk átnézni. Nagyon egyszerűen annyi, hogy vannak táblák. Olyan, mint az Excel táblák, talán arra lehet a legjobban hasonlítani, ahhoz lehet a legjobban hasonlítani, és aminek van fejléce, illetve vannak sorai, rekordok. Ugye a fejlécben le van tárolva, hogy mondjuk mi a neve az adott oszlopnak, név, telefonszám, azonosító, mondjuk személyigazolványszám, ország, és a többi, és a többi. A sorok pedig mondjuk letároljuk azt, hogy a név Karakas Péter, a telefonszáma ez meg ez, a állampolgársága magyar, és ezek a rekordok, az egy kikötés, hogy minden rekordnak egyedinek kell lennie, tehát nem lehet két ugyanolyan sor gyakorlatilag egy adatbázisban. Meg is osztom a képernyőmet, és akkor jobban fogjátok látni, hogy miről beszélek. Oké, és... Remélem működni fog. Vagy uninstaláltam a progit. Az lehet. Ó. Na, megadja magát a technika. Egy pillanat türelmet. Na most nem tudom, látjátok a képernyőmet, vagy elkezdett valamit tölteni? Tölt, de szürke. Ettől féltem. Aha.
Hát ez nagyon jó. Mert akkor fogalmam sincs, hogy fogom letölteni a Windowsos klienst, mert én azt az előbb töröltem ki, mert már egyszer feltettem. Akkor valakinek a segítségét fogom kérni. Mondjuk... nem is tudom, Roland, Danko Roland. Próbáld már meg azt, hogy adok most neked jogot arra, hogy prezentálhass, és akkor ott bal felül megjelent egy share nevezetű ikon, ha minden igaz. Megvan, nagyon jó. Ott kattints rá, és a Presenter Client arra kattints, és válasz ki a Windowsost. És oké. Ha minden igaz, elkezd letölteni egy fájlt. Default. És ha ezt letöltötted, Skype-on küld már át nekem. Át is jött, remek. Ezt most én gyorsan felzúzom. Finish. Remek. Na és most? Most jó, remek. Na, köszönöm a segítséget. Akkor folytathatjuk is a dolgot. Szóval adatbázis, ott tartottuk, hogy táblák. Nem ugye mutatok én nektek táblát. Ennyi. Úgy. XMPP-t sikerült feltennie mindenkinek? Volt velem valami gond esetleg? Na, volt gond. Oké, ha esetleg valakinek gondja volt, akkor az írja. Vagy nem tette fel. Na, nézzük meg ezt a adatbázis táblát. Hát itt ugye ennek van neve, létrehozás dátuma, módosítás dátuma, illetve vannak külső kulcsok, meg van elsőleges kulcs. Ezek közül, ami igazán érdekes lehet számunkra, az elsődleges kulcs, így elsőnek vamp. Hát jó, végülis teljesen mindegy, az is olyasmi, mint az XTimePP. Van, jó. Szerintem ugyanúgy tökéletesen működik. PHP 5.3 van hozzá, gondolom. Na, szóval elsődleges kulcs, az elsődleges kulcs az oszlopoknak egy halmaza, úgy mondhatjuk, és ez felelős azért, hogy a rekordok egyediek legyenek. Tehát az biztos, hogy az elsődleges kulcsok halmaza, tehát abból összeállagatott oszlopok, az biztos, hogy egy táblán belül egyedi. Ugye mondhatni, ez a matematikai definíciója, így konyha nyelven az elsődleges kulcsnak. Általában, sőt nálunk gyakorlatilag mindig az van, hogy az elsődleges kulcs az egyetlen egy oszlop. És olyan nevet adunk neki, mint a táblanév aláhúzás ID. Ugye ezzel garantáljuk, hogy egyedi legyen, méghozzá úgy, hogy egy autoinkrement, tehát automatikusan növekvő
tulajdonságot állítunk be ennek a mezőnek. Tehát hozzáadok egy új rekordot, akkor egyel automatikusan nőni fog. Itt is láthatjátok, hogy 3, 4, 5, 6, 7 egészen 18-ig megy ez a dolog. Ha most létrehozok egy újat, hogy teszt, akkor az 19-es lesz automatikusan. Ez úgy oldható meg, hogy így kell létrehozni a táblát. Auto-increment és már is csinálja a dolgot. A mezők, amik itt vannak, azok pedig hagyományos mezők. Ugye itt van a karaktertípusú, van dátumtípusú. Hát ezekkel tulajdonképpen túl sok mondani való szerintem nincsen. Hát nyilván dátum tárolására alkalmas, a másik pedig a szöveg tárolására alkalmas. Na, ami érdekes lett, az a külső kulcs. A külső kulcs az viszont arra használható, hogyha egy másik tábla elemére szeretnék mutatni. A legjobb példa erre talán az, hogyha, hát akár ez is, ami itt van, tehát hogy vannak dolgozók, és a dolgozók valamilyen céghez tartoznak. Most megcsinálhatom azt, hogy letárolom minden dolgozóhoz, hogy milyen cégben tárol, mondjuk letárom a cégnek a nevét. De általában a cégnek nem csak a nevét tároljuk le, hanem letároljuk az elérhetőségét, letároljuk azt is, hogy mondjuk mit tudom én, nyitvatartás, és egy csomó más információt, és hogyha ezt én minden egyes dolgozóhoz hozzáadom, akkor baromi sok duplikálódás van az adatokban, hiszen letárolnám mindig a cégnek a nevét, a nyitvatartását, akkor azt, hogy adószám és a többi és a többi, és ha mondjuk az egyik paraméter megváltozik, akkor a cég összes dolgozójánál ezt módosítanom kell, ami nem jó dolog. És ha itt megnézzük a példát, hogy itt 3 fajta cég van, aminek egyenlőre csak a nevét tároljuk le, meg azt, hogy mikor lett létrehozva, meg módosítva, de ugye ezek az adatok bármikor bővülhetnek, és csak egyszer annyit mondok meg, hogy az egyes azonosítójú cégnél dolgozik, és akkor itt van az egyes azonosítói cégnek a adatát, egy másik táblázatban lehet kiolvasni. Okés, ez gondolom érthető, szerintem a többség már találkozott is ezzel a megoldással. Túl nagy újdonság nem lehet benne, de aki esetleg nem ismerte, az jó, ha tudja. Ugye ez megint csak azért egy nagyon fontos dolog, hogy elkerüljük az adat duplikációt, és az adatbázisnál ez egy nagyon fontos dolog, hogy az adatok konzisztensek legyenek. Ugye a konzisztencia alatt azt értjük, hogy egymásnak ellentmondásos adatok ne legyenek az adatbázisba. Ezt egyébként hát ilyen szabályokkal meg is lehet adni, hogy az adatbázis mindig konzisztens állapotban legyen. Például nem konzisztens állapot az, amikor azt mondom, hogy ez az a 3-as idejű, ja, ezek nem is dolgozók, hanem hogy hívják, department, tehát az részek, osztagok, vagy hogy hívják ezeket. Na de az a lényeg, hogyha én azt mondom, hogy az ügyfélszolgálat hozzátartozik a 3-as céghez, akkor nem mondhatom azt, hogy még jobb a dolgozókkal ez a példa. User. Tehát, hogyha a userre én azt mondom, hogy hozzátartozik a egyes céghez, egyes idejű céghez, akkor ne legyen olyan adat letárolva, ami azt mondja, hogy nem tartozik hozzá az egyeshez. Ez most egy speciális példa, mert itt akár az is előfordulhat, hogy egy user több céghez is tartozik. Na, de ezt majd mindjárt megnézzük részletesebben. Tehát láthatjátok, hogy itt a táblák között valamiféle kapcsolatszerűség lehet. Tehát itt ebben az esetben például a department kapcsolódik a companyhez, a company pedig a departmenthez, tehát közöttük egy ilyen kapcsolat van, ezt így hívják. És ugyanúgy kapcsolódik egy szülőhöz, ez a szülő pedig önmaga. Tehát egy tábla akár önmagához is csatlakozhat, kapcsolódhat, ezáltal egy ilyen fa struktúrát tudunk létrehozni, ha jobban belegondoltok, mert ugye a 3-as csatlakozik a 8-ashoz, ehhez a rekordhoz, akkor ez pedig a 7-eshez, és így tovább, és így tovább. A 10-esnek pedig 2 gyereke van, a főtitkárnak, tehát van ez a főtitkár poszt, és ahhoz van 2, egy teszt meg a takarító. Hát na, ez csak egy tesztadatbázis. Na, már is van egy nagyon hasznos program, amit majd érdemes lesz nektek letölteni, az pedig a
MySQL Workbench ami adatbázis tervezésre szolgál. Na, itt láthatjátok a fenti adatbázisnak a tervét, amit az előbb csak így papíron láttunk, vagy nem papíron, hanem csak a táblákat láttunk. És itt van a department tábla. Itt a department tábla csatlakozik a companyhez, csatlakozik a userhez egy kapcsolótáblán keresztül, azt majd mindjárt részletesebben megnézzük, csatlakozik a message streamhez és a baskethez, tehát mindegy, ahova vonal megy, ahhoz csatlakozik. Jó. Közben megnézem, hogy megy a felvétel. Jó, mert fogy a hely. Na rendben. Szóval csatlakoznak hozzá, ez azt jelenti, hogy vagy külső kulcsuk mutat rá, vagy egy másik táblának a külső kulcsa mutat erre. Ezt pedig úgy lehet a legjobban látni, hogy hát ezeknek a nyilaknak az irányából. Tehát itt látjátok, hogy ennek egy N kapcsolata van ebbe az irányba. Tehát egy departmenthez több basket tartozhat. És ilyen kis szerteágazó nyíl mutatja ezt, hogy többfajta basket tartozhat hozzá, mint ahogy egy userhez megint csak több basket tartozik. Egy userhez sok több üzenet tartozhat, ebből lehet következtetni. Na de van olyan példa, mint ahogy itt is, hogy egy user például több departmentben is benne lehet. Tehát az cégeknél azért nem egy ritka eset, hogy valaki több posztot is betölt. Tehát mondjuk van, aki fejlesztő, meg van, aki tesztelő is egyben. És az is előfordul ugye a cégeknél, hogy egy posztot több ember tölt be. Tehát nyilván fejlesztőből, meg tesztelőből is több van. Na hogyan tároljuk le ezt a megoldást? Ugye ezt hívják NM kapcsolatnak. Ezt csak úgy tudjuk megoldani a relációs adatbázisban, hogyha egy kapcsolótáblát iktatunk közbe. És mert ugye akkor úgy kéne, hogy a departmentnek is van egy user ID-je, meg a user ID-nek is van egy department ID-je, és akkor úgy össze-vissza mutatnának egymásra, azt nem tudnánk letárolni. Ezt úgy oldjuk meg, hogy itt van a kapcsolótábla, és a kapcsolótáblát, tulajdonképpen ezt a kapcsolatot felbontjuk egy N, meg egy M kapcsolatra. Tehát itt is a szokásos egy N irányú kapcsolat van, a user és a userhez department, és a department és a userhez department között megint csak egy N irányú kapcsolat van. Ha megnézzük itt a példát, akkor láthatjuk, hogy a user ID ez az elsődleges kulcs ennek a táblának, és itt van a külső kulcs, ami mutat a user táblára, és ennek megint van egy külső kulcs, ami mutat a department táblára. És én le akarom azt tárolni, hogy az egyes user benne van az egyes departmentbe, akkor ebbe a userhez department táblában tárolom ezt le. És akkor itt meg is nézhetjük, hogy hogyan működik ez. Hoppá. Userhez department. Így van. Nézzük meg ennek a táblának a tartalmát. Láthatjátok, hogy van egy 3-as, tehát a 3-as user benne van a 3-as departmentbe. Akkor a 2-es user a 4-esbe, a 3-as a 4-esbe, 3-as az 5-ösbe, 1-es a 10-esbe, és a többi, és a többi. Ugye ezek az idék nem túl beszédes dolgok, ezért majd arra is lesz lehetőség, hogy ezekből adatokat kérdezzünk le, és ugye ember számára értelmezhető formába mutassuk meg a dolgokat, és erre fog szolgálni az SQL nyelv, ami szerintem megint sok mindenkinek ismerős lehet. Azért egy kis gyors közvéleménykutatás, hogy mennyire menjek bele a dolgokba, hogy mennyire érthető ez eddig, vagy ki az, aki mondjuk egyáltalán nem tanult adatbáziskezelést. Uh-huh. 5. Aha. És Marian, mennyire jött át ez a dolog? Mert most kezdünk majd el bedurulni. Oké, Roland.
lesz segítség, még jobb. Jól van. Na, akkor haladunk tovább. Szóval, mi igazán fontos, hogy adatokat tudjunk lekérdezni ezekből a táblákból, hiszen hát azért tároljuk le, hogy le is tudjunk kérdezni. Erre szolgál az SQL nyelve, ahogy az előbb említettem. Ugye én Navigator fogok használni, ennek annyi hátránya van, hogy néha nem determinisztikusan összeomlik, de attól függetlenül remekül használható. Ja. Szóval, itt van egy query írására alkalmas felület, és ha én mondjuk annyit akarok csinálni, hogy az összes usert ki akarom íratni, tehát kíváncsi vagyok, hogy milyen userek vannak az adatbázisban, akkor írok egy ilyet, hogy select, csillag, ezt mondják kifejtem, from a user táblából. Itt a Alt-GR 7-es karaktert látjátok, tehát ha megnyomjátok az Alt-GR billentyűt, meg a 7-est így egyszerre, akkor egy ilyen karaktert fog írni. A MySQL-be ezt kell használni, méghozzá azért, mert a user, ez egy foglalt szó egyébként, és hogyha így írná meg, akkor fordítás hiba lenne, mert ilyen, tehát nem táblanévnek értelmező, hanem foglalt szónak. Ezzel a karakterrel, ez az Alt-GR 7-essel jelzenek, hogy itt egy táblanévre számíts. From user akis. És akkor láthatjátok, hogy mindent kiír, ami a user táblában van. Itt majd egy érdekes dolog van a password tárolására, tehát hogyan tároljuk a jelszót, azt majd esetleg átbeszéljük, fel is írom magamnak emlékeztetőnek, mert fontos, hol is van. Ja. Jó. Na, ugye ez a legritkább eset, hogy nekem az összes userre van szükségem. Általában az van, hogy mondjuk adjuk vissza a Péter nevű felhasználókat, és akkor megnézem ugye, hogy last name, Péter. Na, akkor azt pedig úgy tudom megadni, hogy egy var, hát hogy hívják ezt, var feltételt adok meg neki, és azt mondom neki, hogy a last name az legyen egyenlő Péter. Péter, így van, 2 karakas Péter is van, de különböző e-mail címmel, meg különböző ID-vel, tehát elvileg ugye ezek más userek. Oké, tehát vissza tudtam adni azokat, akiket Péternek hívnak. Megint nem ritka eset, ugye akár a Facebookban, egyébként a Facebook mögött nem relációs adatbázis van, de ott is ugye rá lehet keresni a nevekre, tehát rákeresek arra, hogy Péter, vagy Karakas, vagy akármi, de az is előfordul, hogy mondjuk valamilyen cégnévre keresek, és nem tudom teljesen a nevét. Mondjuk rá akarok keresni a nevemre, és csak annyira emlékszek, hogy Pét, meg valahogy végződik, de abban nem vagyok biztos, hogy hogyan, akkor itt ugye ilyen Joker karaktert lehet megadni, itt ilyen idézőjeles a Joker karakter, ha azt írom be, hogy százalék, akkor ott bármivel folytatódhat. És akkor nem egyenlőségjelet, hanem like-ot kell írni. Erre a legegyszerűbb módszer az, hogy a stringet vizsgálunk, akkor mindig like-ot írjunk. És akkor nem lesz galiba. És akkor kiírja, hogy Péter. Ezt akár úgy is látjuk, hogy a P-vel kezdődőek. Sőt, ha még jobban ragozni akarom, R-re végződő nevek. Tehát ez az elején végén is lehet, vagy akár így is. Azokat, akiknek a nevében van R. Imre, Egri, Péter, és a többi, és a többi. Jó, ez így érthető. Ezt így lehet cifrázni, azonban egy dolgot mindig vegyetek figyelembe, mert ugye hát az adatbázisban keresni megint csak egy költséges művelet. Képzeljétek el, hogy ugye általában nem ilyen adatbázisokkal dolgozunk, mint ami ez, tehát nem 4-5 rekord van benne, hanem mondjuk 10 000. És 10 000 rekordban megnézni, hogy ki az, akinek a nevében van R, arra csak egyetlen egy módszer van, hogyha mind a 10 000 rekordot megnézzük. Ugye, hogyha valaki tanult mondjuk bináris keresésnek az algoritmusát, meg hogy mennyire időigényes egy ilyen feladat, ugye itt jön szóba a
felvételi során elhangzott nagyordó, vagy egy feladatnak a időbeli bonyolultsága. Ez pedig azért fontos, mert hogyha nekem végig kell néznem 10.000 rekordot, mondjuk egy rekordot n idő alatt tudok megnézni, akkor n-szer 10.000. És akkor az lehet több másodperc is. Azonban az adatbázis kezelőket olyan okosan írták meg, hogy tehát nem lineáris időben fut le, ugye ezt hívjuk lineáris időnek, hogy n rekord n idő alatt, időegység alatt fut le a keresés például, hanem logaritmikus, ami azt jelenti, ugye, hogy méghozzá kettes alapú logaritmus, például egy rekordnál egy idő, kettőnél kettő, négynél 3, 8-nál 4, 16-nál 5, és a többi, és a többi. Tehát nem vele arányosan, hanem az arányostól még lassabban növekszik az időbeli és tárbeli bonyolultsága, méghozzá azért, mert a bináris keresés így működik. Most egy kicsit lehet, hogy kezdők számára nem lesz érthető ez a dolog, de nagyon gyakori művelet az, a gyakorlatban sokszor előfordul, hogy elsőleges kulcsra keresünk. Tehát én azt akarom megkeresni, hogy például a user ID az egyenlő az egyessel. Akkor meg is találja nekem, vagy a kettessel. Ez egy gyakori művelet, ez sokszor elő szokott fordulni. Ugye egy adott rekordot megfogok, és azt akarom módosítani, vagy adatot lekérdezni belőle. Na már most, vannak ilyenek, hogy index táblák. Ez azt jelenti, hogy ha megnézem a user táblát, akkor láthatjátok, hogy az idék azok valami szerint sorba lehet őket állítani, tehát növekvő vagy csökkenő sorrendben tudom őket állítani, és csinálok egy olyan index táblát, amiben azt tárolom le, hogy tehát rendezetten letárolom ezeket a mezőket. 1-től 6-ig, sőt 1, 2, 3, 6, ezeket letárolom, de itt mondom, gondoljatok 10.000-es nagyságrendekre, addig letárolom, és egy rendezett tömbben sokkal gyorsabban tudok keresni, mint egy rendezetlenben. Most megint a legjobb példa talán a telefonkönyv. Ha a telefonkönyvbe kéne kikeresni egy nevet, és nem lenne rendezve a telefonkönyv, akkor baromi lassú lenne a keresés, ugye? De a telefonkönyvben rendezetten vannak, és így sokkal gyorsabban meg tudjátok találni a neveket. Na már most, hogyha én azt mondom, hogy oké, keresünk a telefonkönyvbe, de cím alapján, akkor most már megint probléma van, mert cím szerint nincsen rendezve a telefonkönyv. Viszont az adatbázisban van arra lehetőség, hogy gyakorlatilag egy ilyen cím szerinti rendezést is végrehajtsunk, és ekkor jön szóba a index tábla. Az index tábla pedig azt fogja megcsinálni, hogy létrehoz egy listát a címekről, tehát hogy ki még utcán lakik, még város, még utca, és hozzá letárolja a nevét. És ezt a gyakorlatban úgy lehetne elképzelni, hogy veszel egy telefonkönyvet, amiben ugye név szerint vannak rendezve a dolgok, és mellé csatolva van egy ilyen kis füzetecske, amiben pedig a címek vannak sorba állítva, de abban nincsen benne a telefonszám, csak a név. Ezt így el tudjátok képzelni? És attól függően, hogy ti mi alapján akartok keresni, vagy név, vagy cím alapján a megfelelő könyvet nyitjátok ki. És a cím alapján keresek, kikeresem a címet, aha, Karakas Pétert kell keresnem, mert tehát a cím, azt tudom, hogy még címen lakik, akkor megnézem, hogy ki az, aki ott lakik, és a nagy telefonkönyvből kikeresem a telefonszámát. Ez így érthető valamennyire? Leginkább azok, akik nem tanultak adatbázist. Tehát a gyakorlatban így működne ez a dolog. Ugye a telefonkönyvhöz nem adnak ilyet, pedig milyen jó lenne. Bár mondjuk egyre ritkább a telefonkönyv, na mindegy. És az adatbázisban is van erre lehetőség. És hogy jutottam el én idáig? Mert ugye mondtam a név szerinti keresést. És én oké, hogy erre rákeresek, de hogyha nincsen meg az index tábla, tehát nincsenek név szerint sorba állítva a mezők, tehát hogy név szerinti sorba legyenek állítva, mert alapból idéz szerint vannak sorba állítva. Tehát az az egyetlen dolog, amit magától megcsinál az adatbázist, ilyen rendezés. Az összes többi
sorrendbeállításért nekünk kell gondoskodni. Vagy arról nekünk kell gondoskodni. Szóval, ha Péter akarok keresni, akkor annak egyetlen egy módja van, hogy végignézze a teljes adatbázist. Azonban, ha van index tábla mellé, ami név alapján van sorba állítva, akkor csak az index táblában bináris keresése pillanatok alatt megtalálja a Péter részt, és ebből fogja tudni, hogy kik azok, akiknek a nevében benne van a Péter. Ez azt jelenti, hogy nagyságrendekkel gyorsabb lehet egy keresés. Ugye 10 000-es adatbázisnál ez rengeteg sok lépéstől kiméli meg a gépet, ez tárigényben is, illetve sebességben is jóval gyorsabb. Ugye mi az árnyoldala ennek a dolognak? Az az, hogy az index táblákat karban kell tartani. Tehát törléskor, illetve hozzáadáskor ezek, sőt, hát módosításkor ezeket karban kell tartani, és minél több index táblán van, illetve minél nagyobb ez az index tábla, ez annál lassabban fog végrehajtódni. Tehát olyan adatbázisokban, ahol nagyon gyakori a beillesztés, de ritkán keresünk, ott nem feltétlenül érdemes indexelni, viszont ahol nagyon sokat keresünk, és ritkán van beillesztés, vagy akár még ha ugyanannyi is, tehát ugyanannyit keresünk, vagy ugyanannyit illesztünk be, akkor már megéri index táblával foglalkozni. A mi esetünkben, meg megint az esetek 90%-ában mindig van index tábla azokra a mezőkre, amit keresünk. Például e-mail cím. Ugye e-mail címre gyakran keresünk, érdemes index táblát létrehozni rá. Jelszóra nem nagyon keresünk, tehát arra nem. De mondjuk egy mi van még? Date updated, date created, azok is ritkán. Jó. Na, ezt gondolom sikerült így megérteni. Akkor nézzünk egy kicsit bonyolultabb példát. Jó, itt vannak nekem a Péterek. És... Aha. Jó. Hát ugye itt a feltételeknél megint millió feltételt lehet megadni, akár tényleg azt, hogy a létrehozás dátuma ez és e között legyen. Ebben most annyira nem akarok belevenni, vagy úgyis, hogyha úgy adódik a feladat, akkor majd megcsináljátok. Meg ki lehet ezeket googlizni. Inkább magát a módszert vegyük át. Na, engem az érdekel, hogy mondjuk egy egyszerű feladat. Nézzük meg. Igen. Nézzük meg, hogy az adott cégnél... Hoppá, ez még kicsit el van avulva ez az adatbázis. Hoppá. Aha, na gyorsan korrigálok. És company has user. User has company. Na. Okés. Tehát láthatjátok, hogy a company és a user között is NM kapcsolat van. De most egy olyat akarnék keresni, ahol csak sima kapcsolat van. Hát ilyen nem nagyon van. Talán a message és a user. Igen. Na tehát ez egy olyan alkalmazás, ahol a userek üzeneteket tudnak küldözgetni egymásnak. Tehát nyilván minden üzenetnek van egy user ID-je, tehát egy feladója. Ezért a usernek van a message-nek van egy user ID-je, hiszen egy message egy userhez tartozik, viszont egy usernek több message-e lehet. Világos. Na, kérdezzük le az egy userhez tartozó message-eket. Mondjuk az egyes idei userhez tartozó message-eket. Azt a következőképpen fogom tudni megcsinálni. Itt van a message tábla, és itt tároljuk le a hozzátartozó usereket. Akkor megírjuk a gyönyörű query-t. Csillag from itt van az egyes userhez tartozó üzenetek. Ezeket írt az egyes user. Jó. Na, de tegyük fel, hogy ez nekem kevés info, mert ugye
megint csak ID-ket látok, és engem érdekelne nem az, hogy mi az ID-je, hanem mi a neve. Hát ilyenkor jön jól a join. Az azt jelenti, hogy a két tábla között, ahogy láthatjátok, kapcsolat van. Ugye ez egy adatbázis kezelő, ez nekünk segít vizuálisan elképzelni, hogy mi van a adatbázisban, meg hogy vannak egymás között a kapcsolatok. Tehát nyilván ez fizikailag nem pontosan így néz ki. De most itt ez a vonal nekünk azt jelenti, hogy van közöttük egy kapcsolat. Na jó, tehát látom, hogy itt van a vonal, kapcsolat, úgyhogy össze tudom a kettőt kötni. Hoppá. Join, méghozzá inner join, ezt így hívják, így kell írni, és összekötöm. Ugye a message táblából indul ez a lekérdezés, tehát ez az alap, ez, helyett ez, tehát ez a message, és hozzá kell kötnöm nekem a usert, és megadom, hogy milyen feltételekkel. Hát úgy, hogy a message pont user id az legyen egyenlő a user pont user id. Oké. Ja, így van. Azért panaszkodott, mert a user ID túl van terhelve, tehát nem lehet pontosan tudni, hogy még táblának a user ID-jére vagyok kíváncsi, mert itt is van egy user ID, meg itt is. Ezért nevesítem, megmondom neki, hogy nekem a message táblában a user ID kell. User, UD olyan nincs, hanem ID. Daram. És itt láthatjuk, hogy itt van az e-mail cím, first name, last name, meg minden itt van. Na, mit csináltam a gyakorlatban? Fú, hát legjobb, hogyha indítok egy notepadot és abban magyarázom el a dolgot. Na. Nézzük meg, hogy tegyük fel, van egy olyan táblám, hogy user, amiben van A, B, C. És mondjuk egy A, 2 B, 3 C. Tehát mit tudom, az ID meg a név. És akkor van egy ilyenem, hogy akkor legyen a message. Az pedig megint egy mondjuk római 1, 2 római 2, 3 római 3. A DK szorzat remélem ismerős a számotokra, mert itt tulajdonképpen az történik, hogyha megint a matematikai definícióját akarnám ennek mondani, akkor a join ez egy DK szorzat utáni szelekció, és illetve egy feltétel megadás hozzá, de ez most túl sok mindent nem mondhat nektek, mert nézzük meg a gyakorlatban inkább. Ugye a DK szorzatra legjobb példa az a számegyenes, mert van egy olyan tengelyem, hogy x, meg van egy olyan, hogy y, és a kettőnek a DK szorzata az xy, és akkor van egy x mezőm, meg egy y mezőm is. Hogyha ennek a két táblának veszem a DK szorzatát, hát akkor, ebből egy kicsit leveszek, mert sok lesz, akkor user, ugye x-en jelöljük a DK szorzatot, akkor lesz egy ilyen 1, A, meg 1, római 1. Akkor lesz egy olyan, hogy 1, A, 2, római 2. És akkor jön a következő mező. A 2-es, 2, B, 1, római 1, még ezt leírom. 2, B, 2 és római 2. És a többi, és a többi, és a többi. El tudjátok képzelni, gondolom mindentől már tudnátok folytatni a sort. Na, ha ezt akarnám megcsinálni, akkor tulajdonképpen ennyit csinálnék az adatbázisban.
És akkor itt van a két táblának a DK szorzata. Látjátok, baromi sok mező, 52, és mindenfajta variáció itt megtalálható. Itt van például az egyes userhez, hozzá van csatolva minden üzenet. Utána itt van a kettes felhasználó, ahhoz is hozzá van csatolva minden üzenet. Csak pontosabban az üzenetek szerint van ez sorba rendezve. Így van, még azt szerint sem. Na mindegy. Hogy van? Hát igen, na mindegy. A lényeg az, hogy minden össze van párosítva, ez a gyakorlatban nem sok mindenre jó. Ezért adunk meg egy olyan feltételt, hogy where, tehát ezek közül a sorok közül csak azokat jelenítsd meg, ahol a message-nek a user ID-je egyenlő a usernek a user ID-jével. Akkor már mindjárt jobb a helyzet. Mert csak 13 van. Tehát minden üzenethez látom, hogy milyen user tartozik hozzá. Ugye kiszűrtem az olyan sorokat, mint például ez. Várjunk, csak nem is. Hát ezek között mondjuk nincs pont kapcsolat. De az a lényeg, hogy kiszűrtem azokat a üzeneteket, amiket nem a megfelelő user küldött. És ha tovább akarom szűkíteni, akkor még hozzáteszek egy olyat, hogy end, és mondjuk message.user id egyenlő 1. Tehát csak az egyes userhez tartozó. És látjátok, az egyes userhez tartozó üzenetek itt vannak. Mindegyik különböző idejű. Így van. Tehát ez a user összesen 10 darab üzenetet küldött. Na jó. Remélem ez így valamennyire érthető volt a számotokra. Ezt én most be is zárom. És visszatérünk a mi kis példánkra. Okés. Tehát ez, amit most írtam, az ugyanazzal egyenlő, mint hogyha ezt írtam volna. Ezt pedig kimásolom. Így van. Szóval a kettő ugyanaz. Ha minden igaz. Így van. És mi a kettő között a különbség? Hát az egyik az, hogy van egy, ott így adtam meg, tehát egy DK szorzat van, itt pedig, és azután egy leválogatás, feltételekkel, meg szelekció. Itt pedig hát hozzá joinolom. Hogy a háttérben egyébként más történik-e, azt pontosan nem tudom. Szerintem ugyanaz. Jól van. Na, nézzük egy valamennyivel bonyolultabb dolgot. Mert okés, hogy én le tudom kérdezni az adott userhez tartozó üzeneteket, de mi, hogyha én le akarom kérdezni, hogy az adott user milyen posztokban, milyen departmentekben van benne. Hát akkor már egy kicsivel bonyolultabb az ügy. Hát most engedjétek meg, hogy segítségül kérjem a technikát, mert nincs kedvem gépelni, de majd a végeredményt úgyis látjuk. Tehát a user táblából indulok ki, mert érdekel, hogy milyen departmentben van benne. A kettő között a kapcsolat az a userhez department, és kell a department. Akkor megadom, hogy ez csatlakozik ehhez, ez meg ehhez. És látjátok, így szépen megcsinálta a joinokat. Ezeket én most nem írtam be, de akár be is írhattam volna. Tehát a user csatlakozik a userhez departmenthez méghozzá ilyen feltételek alapján.
Aztán a department az már csak ehhez tud csatlakozni. A userhez, departmenthez, de hát hozzákapcsoltam, úgyhogy el tudja érni. Mint ahogy itt látszik grafikusan is. Akkor kell a neve, meg azt, hogy milyen posztban van. Select ezeket a mezőket. Darám! Karakas Péter benne van ebben meg ebben. Aha. De reméljük nem maradtál le semmiről. Semmi lényegesről. Videó meg lesz. Helyen hogy állunk. Jó van, még van. Hogyha pedig azt akarom, hogy csak az egyes userhez. Darám. Okés. És akkor Karakas Péter benne van a főtitkárban, meg a tesztben. Jó. Akkor ez szerintem megint csak érthető dolog. Na. A házi feladat az lesz, mielőtt még tovább haladnánk, hogy tudjátok, hogy mire érdemes figyelni. Egy bonyolultabb házi feladat lesz, amit péntekre kell majd beadni, ugyanis egy könyvtár nyilvántartó programot kell majd készíteni. Ugye a beadandóból már lehetnek tapasztalatotok, vagy lehet tapasztalat, és ehhez meg kell csinálni a felületet, tehát kell csinálni egy dizájnt tulajdonképpen, és meg kell csinálni mögé az adatbázist, tehát kell egy adatbázis tervet létrehozni. Ezt csapatban kell majd megcsinálnatok, méghozzá 20-an vagytok nagyjából, ugye? 20-an vagytok egészen pontosan, tehát 4 fős csapatot kell majd alkotni, és a 4 főnek kell létrehoznia ezeket a dolgokat, tehát megcsinálni a dizájnt, és megcsinálni az adatbázist, ami 4 főnek azért nem egy veszélyes mutatvány, főleg úgy, hogy 1 hét van rá. A csapatokat pedig hát úgy fogjuk létrehozni, hogy nem is tudom, majd valahogy ezt kiválasztjátok, mindenki talál magának egy embert, vagy hát 3-at. Jó. Okés. Azt majd mindjárt megbeszéljük. Viszont még egy kis trükk lesz a feladatban, ugyanis... az remek, jó van. Az úgy jó, hogyha így tudjátok tartani a kapcsolatot. De még annyi trükköt hozzáteszek a feladathoz, hogy összesen 20 pontot lehet kiosztani a 5 embernek. És nyilván egy ember átlagosan így 4 ponthoz juthat, maximum 5-öt lehet. Tehát osztályzatokról van itt tulajdonképpen szó. A csapatnak kell egymás között kiosztaniuk az osztályzatot. És mondom, maximum az osztályzatok összege csoportonként 20 lehet. Tehát lehet olyat, hogy mindenki kap egy 4-est. Lehet olyat, hogy 3 ember kap 5-öst, és az 15, várjátok, nem jól elszámoltam, 16-ot lehet összesen kiosztani. Így van. Tehát olyat lehet, hogy mindenki kap egy 4-est, 4 fős csoportok vannak, így van. Olyat is lehet, hogy 3 ember kap 5-öst, és akkor egy valaki kap 5 meg 3, akkor 3-ast. Így van. Jó. Nem, 1-est. Akkor 1-est kell kapnia. Igen, meg 15, meg 1, az egyenlő 16. Ja. Rendi check. Ez így érhető, gondolom. De ezt meg mondjuk úgyis átbeszéljük a feladatokat részletesebben, meg a csapatok kiosztását. Hát akkor itt már majd kezd alakulni a dolog. Jól van. Na, haladjunk tovább az adatbázissal. Ugye a feladat, ahogy mondtam, az adatbázis megtervezése lesz. Tehát még nem kell belőle nagyon lekérdezni, de hát nyilván majd az is. Illetve feltölteni adattal még az sem kötelező. Na,
nézzük meg, hogy mik az adatbázis tervezésének a szabályai. Tehát amit most fogtok csinálni adatbázis terv, arra milyen kritériumok lesznek. Hát az első az egyből az, hogy workbenchben legyen. Tehát nekem egy ilyet küldjetek majd el. Jó? Ne az SQL-t, hanem ezt. Úgyhogy majd mindenki tegye fel a workbench-et. Ez egy ingyenes progi, le lehet tölteni, és nagyon jól lehet vele adatbázist tervezni. A következő fontos dolgok, amiket észben kell tartani, ha adatbázist csináltok. Na, migrálókód az nem. Ugye ez nálunk cégen belüli szabvány, vagy nem is tudom, hogy mondjam, hogy az adatbázisnak az elsődleges kulcsa az mindig a táblanév aláhúzás ID. A táblanév az mindig csupa kisbetű, és mindig egyes szám, és mindig angolul van. Így van. Az elsődleges kulcs, az pedig auto increment, int 11, és előjel nélküli. Tehát, hogyha itt megnézzük Navicad-be, mondjuk ennek a elsőleges kulcsát, akkor látható, hogy int 10-es típusú, elsődleges kulcs, auto increment és előjel nélküli, hiszen negatív idénk nem lesz, mindig folyamatosan nő, így garantáljuk azt, hogy egyedi legyen, int 11 az bőven belefér, és táblanév, aláhúzás, ID. Jó. A date updated és date created mezőket szinte minden mezőhöz vagy táblához hozzá kell adni. Ez alól leggyakrabban csak a kapcsolótáblák kivételek, például ez, vagy nem is tudom. Tehát ezek azok a adatbázis táblák, amikhez nem adunk date updated-et, de ha megnézitek, az összes többinél nagyjából van. Itt is van. Ez a későbbiekben nagyon hasznos, mert logolásnál lehet látni, hogy még változott. Hát ez fenn van videón, vagy fenn lesz elvileg videón. Ha nem sikerül a videó, akkor ez ilyen cégen belüli dolog, úgyhogy ezt most azért is nem akarom rátok erőltetni nagyon, mert lehet, hogy máshol más lesz. Én most így kérem a házit. Indexelés. Az összes olyan mező, amire keresni fogunk, azokat indexelni kell. Azt, hogy mire fogunk keresni, azt majd a wireframe-ből, tehát az felületterv, ami alapján meg kell majd csinálni a dizájnt, az alapján fog kiderülni. Tehát, hogyha van olyan mező, hogy nem is tudom, keresés név szerint, vagy ha a táblázatos megjelenítésben lehet rendezni az adott megjelenítést, mondjuk név szerint, dátum szerint és a többi, akkor azokra bizony indexelni kell. Jó. A kapcsoló tábláknak pedig az a neve, ezt egyébként, hogyha megcsináljátok ebben a szerkesztőben, akkor automatikusan így fogja kigenerálni, azt úgy kell, hogy rányomtok erre a kis gombra, NM, egyik tábla, másik tábla, és akkor User has Department. Így automatikusan kigenerálja. A többi pedig már a programozáshoz tartozik. Az adatbázis, igen, a MySQL-nek kétfajta tábla szerkezete van. Az egyik az InnoDB, a másik pedig a MyISAM. Így van, MyISAM, meg akkor még van egy-két, de ez a két leggyakrabban használt. A kettő között az a különbség, hogy az egyik tud tranzakciót követni, a másik nem, illetve az egyik ismeri az adatbázisok közötti kapcsolatot, a másik nem, illetve sebességben is vannak eltérések. A lényeg az, hogy mi az InnoDB-t fogjuk használni, ami tud tranzakciókat követni, ismeri a táblák közötti kapcsolatot. Tehát, hogyha
hogy hívják, Oracle-ben valakinek vannak tapasztalatai, akkor annak fog emlékezni, annak biztos vannak olyan emlékei, hogy ilyen references, meg foreign key, ilyeneket adtak meg. Na már most, hogyha máj ISAM adatbázist használunk, akkor erre nincs ilyen lehetőség. InnoDB-nél viszont van. Tehát mi InnoDB-t is használunk, pontosan ennél fogva. Úgyhogy ezt tartsátok majd figyelembe. Itt van, hogy adjuk meg az indexelést. Nyilván ezeket mondom automatikusan ki fogja generálni a adatbáziskezelő, tehát én nem nagyon várom el senkitől azt, hogy most fejben tudja, hogy hogyan kell egy ilyen táblát létrehozni. Erre megvannak az eszközök, ezek megcsinálják helyettünk. Oké. A következő dolog, amit még figyelembe kell majd venni, hogy a házinál ugye egy wireframe alapján, hova tűnt a wireframe-em? Nézzük meg ezt. Egy kajarendelős wireframe. Ugye ez a backendnek az egyik oldala. De hol van az, amit én csináltam? Na jó. Mindegy, nézzük meg ezt példának. Szóval, kajarendelő. Ez egy olyan felület, ahol az étterem tulajdonos tudja megnézni. Nem csak. Itt több minden is van. Ez az admin oldal tulajdonképpen. Ez csak egy irányelv arra, egy ilyen wireframe, tehát ez végül olyan, mint amikor kézzel rajzolok egy ilyen skiccet, hogy na, nagyjából így kell kinéznie a felületnek. El fogtok ti is kapni egy ehhez hasonlót, csak ennek nem kajarendelő lesz a lényege, hanem étterem. Hát rajta leszek, hogy milyen menüknek kell lennie, milyen menügombok vannak. Az adott menüben milyen működésnek kell lennie. Tehát itt van egy lenyíló menü, ahol a várost tudom kiválasztani. Vannak a napok, ahol mondjuk hétfőtől péntekig ki tudom választani napokat, vagy hétfőtől vasárnapig, és van egy keresés, itt pedig megjelennek a találatok. Akár. Itt pedig egy olyanra van lehetőség, hogy mondjuk az adott napra megjelennek az akciók. Ha rákattintok a péntekre, akkor a pénteki akciók jelennek meg, és a többi, és a többi. Szóval egy ilyet fogtok kapni, ami alapján, ugye ez több diából, vagy több felületből fog állni, attól függően, hogy hányat kell majd megcsinálni. Emögé majd a működéseket nem kell betenni, csupán a dizájnt kell megcsinálni, és a HTML-t, amit Gábor is az előző héten a példájában megmutatott. Tehát a végterméketek az egy HTML lesz, és egy adatbázis terv. Ugye képesnek kell lennetek arra, hogy egy wireframe alapján ki tudjátok találni, hogy milyen működés és milyen adatbázis kell a mögé, hogy ez kellőképpen tudjon működni. Na most megpróbálok egy egyszerűbbet keresni. Ahol mondjuk nincsen ennyi. Na, reklamációkezelés. Igen. Szóval van egy ilyen felület, amit itt látok. Ez a munkalap sztornózása, hát ez egy másik projekt, de itt tulajdonképpen mi az, amit láttok? Amit láttok, az biztos, hogy le kell tárolni. Itt például megjelenik az, hogy termék neve. Hát akkor azokat biztos, hogy le kell tárolni, mennyiség, abból, hogy hány van, vissza a készletre, vagy selejt. Ez ugye ez egy választható opció, hogy a kettő közül mit választott, az megint le kell tárolni. Munkalaphoz tartozó számlák. Akkor ugye a számlákat is le kell tárolni, annak van sorszáma, végösszeg, sztornóz, nem sztornóz.
ezt is le kell tárolni, illetve hogy milyen reklamáció volt, itt van 1, 2, 3, 4, 5, 6, azok közül is le kell tárolni, hogy melyiket választotta ki, és hogy milyen szöveget adott meg a reklamáció szövegének, azt is le kell tárolni. És amik rejtett infók, amiket nem látunk, de mégis le kell tárolni majd adatbázisba, ugye az, hogy mindegyiknek van egy elsőleges kulcsa. Akkor mindegyikhez tartozik egy date updated, date created mező, illetve nem is tudom mi az, amit még itt rejtve van, de mindenképpen le kell tárolni. Hát a kettő közötti kapcsolat, mondjuk ez most a felületből nem derül ki, de a munkalaphoz tartozik a számla, tehát a számlának van egy külső kulcsa a munkalapra. A reklamáció, ez nyilván külön tábla, tehát 1, 2, 3 darab táblánk lesz, és a reklamáció kapcsolódik a munkalaphoz. Tehát ha ezt én most itt le akarnám tárolni adatbázisban, akkor azt a következőképpen csinálnám meg. Tehát csinálnék egy ilyet, hogy munkalap. Most magyarul lesznek a nevek, de majd nektek angolul kell. Ugye elsődleges kulcs, munkalap, ID. Unique az nem kell, tehát hogy auto increment, elsődleges kulcs és előjel nélküli. Ezeket kiválasztom. Akkor van egy olyan, hogy hát egyelőre ennek ennyi van. Date updated, date created. Ami not null és date time. És egy date created. Created. Na, így jó. És not null. Na, a not null vagy nem not null. Ugye az elsődleges kulcs az biztos, hogy not null, tehát nem lehet null. Mit is jelent a null érték? A null érték az a semmi, még a semminél is semmi, az azt jelenti, hogy nincsen beállítva. Mert ugye, ha egy stringnek semmi az értéke, akkor az mondjuk üres karakter, tehát egy üres string, semmi. Ha egy számnak nincs beállítva az értéke, akkor az mondjuk nulla alapértelmezetten, de ha nullra állítom, az azt jelenti, hogy nincsen beállítva, tehát egy külön értéke van az, hogy null, hogy még nincsen beállítva. A nullhoz nem lehet hozzáadni, nem lehet belőle kivonni, azzal nem lehet csinálni semmit, mert az egy nem beállított érték. És hogy mikor van értelme nullnak, meg not nullnak? Azt mindig tudnotok kell mérlegelni, hogy az adott mező az lehet-e null. Tehát van-e annak értelme a működés során, hogy be van-e állítva, vagy nincs beállítva. Például egy név. Ha itt letárolom a nevet ennél a példánál, és az mondjuk not null, vagy nem engedélyezem neki a nullat, az arra van-e nekem szükség a program futása során, tehát előfordulhat olyan, hogy nincsen beállítva a terméknek a neve. Ugye nem fordulhat ilyen elő, nagy valószínűség szerint, vagy ha nincsen külön erre kérés, akkor nem lehet not null. Olyan példák, nem is tudom, hogy milyen példa lehetne az, hogy mikor engedélyezzük a not, vagy mikor lehet null érték. Hát most nem jut eszembe, de mindegy. Az a lényeg, hogy megint az esetek túlnyomó többségében nem engedélyezzük a nullt. Bár lehet, hogy itt a példában hogy lesz is olyan. Tehát van egy munkalapom, mert munkalap sztornózása, ugye ez mondjuk a körítőszövegből kiderülne, és ahhoz tartoznak termékek.
Igen, de ott sincsen külön értelme annak, hogy not null, mert ugye stringben tárolod le, tehát egy üres string. Mennyiség nulla. Tehát, hogy nem adott meg termék mennyiséget, akkor abból valószínű nulla van. Inkább ilyen külső kulcsoknál szokott jellemző lenni. Azért mondom, itt a példánál lehet elő is fog jönni, mondjuk a reklamációnál. Az... ott se. Na mindegy. Oké, csinálok egy másik táblát, a termékek, munkalap termék mondjuk. Ennek lesz elsődleges kulcsa, ami szintén not null, auto increment. Na, azaz, az egy nagyon jó példa. A terméknek van egy neve, sőt, de van egy neve, ami ezt megint csak nem lehet null, mondjuk, igen, karakter, 45, legyen kerek. És az már nem auto increment. A data update-et meg date create-et most nem írom ki, hogy haladjunk. És a kettőt össze akarom kötni, ugye ezek a munkalap. Ezek a munkalap termékek a munkalaphoz tartoznak, tehát közöttük van egy kapcsolat, méghozzá így. Ezt majd ki kell javítani, mert elrontja. Úgy né. És még fel is szoktam mozgatni, hogy egy helyen legyenek. Tehát a munkalap termék az kapcsolódik a munkalaphoz, mert egy termék egy munkalaphoz kapcsolódik, de egy munkalapnak több terméke is lehet. Van mennyisége, ami int, not null, és vissza a készletre vagy selejtez, hát akkor ezt most ilyen nevet fogok neki adni, ez pedig egy enum, ugye ez a vagy ilyen, vagy olyan, vagy amolyan, tehát én sorolom fel, hogy milyen lehetőségek vannak. Vissza, meg mondjuk selejtez. És na mondjuk itt akár lehet értelme a not nullnak, ha egyiket, vagy a nullnak, ha egyiket sem választja ki. Tehát vagy vissza, vagy selejtez az értéke, vagy egyik sem. De hát itt kötelező választani, tehát nem engedélyezzük itt sem a nullt. Jó, tegyük fel, hogy ez a táblánk megvan. Ugye amik itt le vannak tárolva, azokból ez következik. Akkor nézzük meg a munkalaphoz tartozó számlák. Hát akkor kell csinálnom egy számlát is, ami biztos, hogy a munkalaphoz fog tartozni, hiszen a nevében is benne van. Számla, tudja van számla idéje. Szokásos beállításokkal. Vagy lesz egy munkalap idéje, van egy sorszám. Akkor van egy store nose, nem store nose. Egy szokásos enum. Ja, meg a végösszeg. Meg a data updated, date created, csak megint nem írom ki, és a külső kulcs. Jó. És akkor még a reklamáció, hát ezt most megint nem írom ki, ugye itt ezeket létrehoznám, ezek vagy be vannak állítva, vagy nem. Ilyen enumok, true, false, igen, nem, ilyesmik.
meg a reklamáció, az meg itt menne a megjegyzés szövege ide a reklamációhoz. Okés. Ez így érthető volt a számotokra? A feladatban nyilván ott részletesebb leírás lesz hozzá, meg szerdán, amikor fogunk találkozni, akkor átbeszéljük, hogy ki hol tart a feladatban, jó? Tehát akkor mondhatni lesz egy ilyen közös megbeszélés, ahol ezt át tudjuk beszélni, meg illetve haladunk tovább a tananyagban. Okés. Jó. Annyit azért szeretnék kérni, hogy az adatbázist azt mindenki csinálja már meg. Tehát, na jó, hát mondjuk, tehát nekem lesz egy teszt adatbázisom, hogy én hogyan képzelem el a könyvtárat. Hogy hogyan lesz érdemes azt majd megcsinálni. De ez még nyilván változhat. És majd azokban fogunk feladatokat megoldani, jó? Tehát lekérdezéseket, melyiket hogyan csinálnánk meg, illetve a wireframe-ek alapján, hogy milyen adatbázis műveletek lesznek a mögött, illetve hogy az ott lévő feladatokat hogyan lehetne implementálni. Okés? Tehát ezzel fogunk tovább haladni a következő órán. Úgyhogy most nagyjából ennyi is. Átvettük, én úgy gondolom, az adatbázisok alapját, azért megnézem, hogy a tananyagban meg mit írtam fel, hogy mivel haladjunk most. Joinoltunk, kettő joint is csináltunk. A left és a right joint, illetve a outer joint, meg ilyenekben most nem akarok belemenni. Előbb ezt sikerüljön megemészteni. Adatbázis tervező és a password tárolás, amit mindjárt átbeszélünk. Jó. Na, password jelszó tárolása. Nagyon fontos. Ha biztonságról van szó, akkor ezt mindenféleképpen érdemes fejben tartani. Az egyik, hogy ha valakinek ez ismerős lehet, akkor láthatja, hogy ez egy MD5 kód. Ugye az MD5 az nem feltétlenül a legjobb módszer jelszónak a tárolására. Na, kezdjük az alapoktól. Szóval, ugye belépés. Be akarok valahova lépni, akkor nyilván meg kell adnom egy felhasználói nevet, mondjuk az e-mail címét, meg egy jelszót. És amikor én a sikeres bejelentkezést ellenőrzöm, akkor megnézem, hogy az adott felhasználói névhez az adott jelszó tartozik-e. Ugye? És akkor ugye adódik a dolog, hogy mind a kettőt letárolom az adatbázisba. Tehát a felhasználói nevet is és a jelszót is. És így nagyon egyszerűen le tudom kérdezni, hogy az adott user adott paraméterekkel létezik-e. De mi, hogyha valaki megfújja az adatbázist? Tehát simán lehet az, hogy kiszivárog valahogy, vagy a rendszergazda belenéz a jelszó táblába, vagy a felhasználó táblába, és akkor láthatja a jelszavakat, ami nem feltétlenül jó dolog, hiszen eladhatja jó pénzért, vagy ha kiszivárog, a hackerek ellopják, akkor mindenkinek ismerik a felhasználói nevét, és be tudnak lépni. Ezért az egyirányú függvényeket, tehát a hash függvényeket használjuk, ami úgy működik, mint a szótár. Talán az a legjobb példa erre. Képzeljétek el, hogy van egy szótáratok, angol-magyar, vagy valamilyen nagyon ritka nyelv, magyar, japán. És ha én egy szót le akarok kódolni, úgy, hogy ti ne értsétek, akkor kikeresem a magyar-japán szótárból, hogy hogy van japánul az, hogy hello, nem, mondjuk hogy van a japánul az, hogy asztal. És az asztalt japánra így lekódolom, és akkor azt így leírom. És te megnézed, nem tudod feldolgozni, hogy mit jelent az, mert egy olyan karakter sorozat van előtted, amit nem tudsz értelmezni. És ugye, hogyha nekem megvan a másik szótáram, akkor, tehát a japán-magyar, akkor nagyon egyszerűen vissza tudom kódolni, mert megnézem azt, ami oda le van írva, hogy japánul a japán szótárba kikeresem, és megnézem hozzá a magyar jelentést. Na, az egyirányú függvények, a hash függvények, azok viszont olyan szótárak, amiből csak egy létezik, tehát csak a magyar-japán. Így nem lehet őket visszafele kódolni. Tehát ha valaki látja a japán írást, akkor nem tudja visszafejteni azt, hogy hogyan lehet ezt kinyerni belőle az adatot. Mégis egy MD5
generátort akarok. Generátor. Így van. Tehát ide beírom azt, hogy Peti, annak megcsinálom az MD5 kódját, az egy ilyen. De ehhez tartozó szöveget, tehát hogy ez minek a segítségével kaptam, azt nem tudom. Nem tudom visszafejteni. Ha beírom azt, hogy A betű, akkor kapok egy ilyet. És nem fogom tudni, hogy ez az MD5 kód az A betűhöz tartozik, mert nem lett vissza irányba. Nem létezik olyan algoritmus, ami ezt vissza tudná kódolni. Ez így gondolom érthető. És miért hasznos ez nekünk? Azért, mert amikor a belépést ellenőrizzük, akkor én tudom, hogy ez van letárolva. Ha valakinek a betű a jelszó, akkor ez van letárolva. Tudom a felhasználó nevét, ami így le van tárolva, mondjuk az e-mail cím, és tudom a jelszavának az MD5 kódját. Na már most. Nekem elég csak azt megcsinálnom, hogy megkeresem az adott felhasználót, tehát kikeresem, hogy peterkukacwebris.hu, MD5 kódolom a jelszavát, és megnézem, hogy az letárolt MD5 kód, meg az itt lévő MD5 kód egyezik-e. Tehát amit ő adott jelszó, annak az MD5 kódja stimmel az adatbázisban letárolt MD5 kóddal. Ami nyilván csak akkor fog egyezést adni, ha ugyanaz a jelszó. De az MD5 kódból nem fogom tudni kideríteni, hogy mi a jelszó, mert ezt nem tudom visszafejteni. Csak brute force-nal. Tehát elkezdem végigfutani, hogy A, B, C, D, F, és mit tudom én, hogyha valakinek ilyen nagyon hosszú jelszava van, akkor évekig tart feltörni. Viszont a technika már ott tart, hogy egy MD5 kódolás nem biztonságos, mert ha láthatjátok, hogy nagyjából ez 32 csak hexában van, na tehát egy ilyen hosszú 32, akkor 16 byte. 16 byte-on van letárolva. És 16 byte, az nem tudom hány variáció. Tehát valós időn belül fel lehet törni egy MD5 kódot, mondjuk egy hét, vagy akár még egy hónap, az is nagyon kevés. Mondjuk egy hónap alatt fel tudsz törni egy MD5 kódot, és akkor tudod, hogy mi az adott jelszó, mert egy brute force-al elkezded megnézni. Ezért van egy olyan módszer, hogy show, tehát megshow-zzuk a jelszót. A show az egy random generált, ehhez hozzá konkatenáljuk a felhasználó által adott jelszót, vagy valamilyen módszerrel megoldjuk a dolgot, és abból csinálunk egy MD5 kódot. Amit még tovább lehet majd fűszerezni, mert lehet, hogy nem csak egyszer MD5 ölöm le, hanem jóval többször, mondjuk 1000-szer. És azt a hacker, aki éppen megkapja az adatokat, nem fogja tudni, hogy én hova az elejére, a végére konkatenáltam, vagy közé, hányszor MD5 öltem, és a többi ilyen dolgokat. Tehát annyira megnő a variációknak a száma, hogy a feltörés hát így sokkal, de sokkal nehezebb, és időben is sokkal, de sokkal több. Tehát hogyha egyébként egy hét lett volna, és én mondjuk 1000-szer MD5 ölöm le, azt neki ki kell próbálnia, hogy most egyszer, kétszer, háromszor, hányszor alkalmaztam az MD5 kódot, meg hova tettem a show-t, tehát ezt a kis plusz karaktert, ezáltal megnehezítjük a hackerek dolgát. Okés, ez remélem valamennyire érthető volt. A jó hír az, hogy ez már az összes alkalmazásban, amit fejleszteni fogunk, alapból le van implementálva, de azért jó, hogyha tudjátok, hogy ilyen működés áll mögötte. Jól van.